Szeretettel köszöntelek a csatornámon. Nagyon imádjuk a pizzát. Gondoltam, itt az ideje kipróbálni a kovászos változatot is. Sikerült jó vékonyra kinyújtani, ahogy szerettem volna. Fantasztikusan finom lett, biztos, hogy sokszor fog még asztalra kerülni nálunk. Felhasználás előtt mindig sűrűbb állagúra etetem a kovászt. 60 g lisztet, ami nálam BL80-as kenyérliszt és rétesliszt felesben, 40 g vizet és 20 g kovászt alaposan összekevertem. Utána meleg helyre tettem, és vártam pár órát, hogy a kovász a duplájára nőjön. Ez nagyon lényeges, mert akkor lesz a kovász a legaktívabb állapotában. Hogy ehhez mennyi idő kell, az függ a környezet hőmérsékletétől. Megjelöltem egy gumival, hogy lássam a növekedését. 500 g lisztet, ami nálam 400 g BL55-ös normál búzaliszt és 100 g BL80-as kenyérliszt, és 310 g meleg vizet alaposan összekevertem. Nem kell dagasztani, csak szépen álljon össze. Amikor összeállt, hagytam pihenni 1 órát. Ennek a lényege, hogy a pihentetés alatt a liszt teljesen megszívja magát nedvességgel, így rugalmasabb és könnyebben kezelhető lesz a tészta. Utána adtam hozzá a 120 g aktív kovászt, és ezt is belegyúrtam. Majd ismét hagytam pihenni 30 percig. Végül hozzáadtam 12 g sót, 15 g vizet és 20 g olajat. És az egészet alaposan összedolgoztam. Én kézzel szeretek dagasztani, de természetesen géppel is végezhető. Hogy mennyi vizet igényel a tészta, az nagyban függ a felhasznált liszt típusától és arányától. Mivel minden lisztnek más a vízfelvevő képessége, ezért magasabb sikértartalmú lisztek nagyobb hidratációt igényelhetnek. Egy átlátszó műanyag dobozt vékonyan megolajoztam, és belehelyeztem a tésztát. Rátettem a tetejét, és meleg helyen kellesztettem addig, míg a tészta a duplájára nem kelt. Ez lehet 4-5 óra, de akár 7-8 is, attól függően, hogy hány fok van körülötte. Az első 2 órában 3 sziromhajtást kapott a tészta, azaz a tészta széleit felhúztam, majd áthajtottam a vele szembe lévő oldalra. A hajtogatások között 30 perc szüneteket hagytam, amíg pihent a tészta. A tésztát vizes kézzel szoktam hajtogatni, így kevésbé ragad a kezünkhöz. A hajtogatás lényege, hogy egy stabil sikérhálót alakítsunk ki a tésztában. A keresztű dobozka oldalán beszoktam jelölni a tészta magasságát, hogy lássam a növekedését. Mindenképpen meg kell várni, hogy a duplájára nőjön. Amikor ez megtörtént, lisztezett felületre borítottam. Már most is látszik, hogy jó tartása van a tésztának. Ebből 2 darab pizza fog készülni, ezért a tésztát 2 részre osztottam, és mindkettőből gombócot formáztam. Letakarva 15 percig pihentettem. Majd megformáztam a végleges alakját. A közepét jó vékonyra egyengedtem,
a széleit pedig vastagabbra hagytam. De természetesen ez tetszés szerinti, aki vastagabb tésztával szereti, az kisebbre és magasabbra formázza. A feltétet már mindenki kedve szerint alakíthatja. Én egy egyszerű, kolbászos, hagymás, sajtos verziót készítettem. Amikor mindent rápakoltam, hagytam még kelni legalább egy fél órát. Majd betettem a 230 fokra előmelegített sütőbe, de amint betettem, a hőfokot visszavettem 200 fokra, és így sütöttem 25-30 percig. Hihetetlenül finom lett, szerintem sokkal jobb, mint az élesztős verzió. Remélem, te is kedvet kaptál az elkészítéséhez. Ha lájkolod a videót, nagyon örülni fogok neki, hogyha a többi receptemre is kíváncsi vagy, akkor pedig kérlek iratkozz fel a csatornámra. Még így ilyen vékonyra nyújtva is látszódnak benne a kis apró buborékok. Köszönöm, hogy megnézted a videót, legyen szép napod!